Môžete hlásiť. Môžete hlásiť. Pani učiteľka, hlásim počet žiakov, skupiny je 6, nechýba nikto. Ďakujem pekne, sadnite si. No. Našu hodinu, ako vidíte, navštívili hostia. Srdečne vítame našich hostí na našej hodine. A najprv budeme pracovať ústne. Ja vám dám otázky a vy mi budete odpovedať. Na minulých hodinách sme sa zaoberali vašim denným poriadkom. Tým, čo robíte od rána do večera. Najprv by som sa opýtala, kedy si vstala ráno? Kedy si vstala ráno? Kedy si vstala ráno? Ráno som vstala, umývala som sa. Kedy? Kedy? O 7. O 7. Ráno som vstala o 7. Čo si robila potom? Čo si robila potom? Umývala som sa. Čistila som si minulý čas. Čistila som si zuby. Potom? Šaty? Ja obliekala som sa. Neraňajkovala si? Raňajkovala som. Doma alebo tu v škole? Tu v škole. Tu v škole. A išla si do školy. Do školy. Prišla alebo prišiel si do školy autobusom, električkou. Ako ste prišli do školy? Autobusom, električkou? Autobusom. Prišla som do školy autobusom. Dobre. Kedy odchádza tvoj autobus, Noemi? Kedy odchádza tvoj autobus? Ráno. Môj autobus kedy odchádza? Kedy? O 7. Môj autobus odchádza o 7. Ale celou vetou si prosím. Kedy sa začalo dnes vyučovanie? Kedy sa začala prvá hodina v škole? Kedy sa začala prvá hodina? Prvá hodina sa začala? Kedy? O 8. O 8. O 8. Aké hodiny ste mali dnes? Aký máte rozvrh hodín dnes? Aká bola prvá hodina? Informatika. Druhá? Informatika tiež. A informatika. 3 informatiky. Áno. 3 informatiky. Štvrtá? Literatúra. Maďarská literatúra. Spev. Dejepis. A teraz máte slovenčinu. Čo ste robili na hodinách? Na informatike? Ste pracovali na počítači? Pracovali sme, opakujte, pracovali sme na počítači. Na hodine literatúry odpovedali ste, písali sme školskú úlohu. A bola ťažká tá školská úloha? Áno, veľmi ťažká. Áno. A z dejepisu ste odpovedali alebo písali? Písali sme. Tiež ste písali školskú úlohu? Nie. Len do zošitov ste písali. Dobre. A aké hodiny máš rada? Aké hodiny máš rada? Ktoré hodiny máte rada, alebo nemáš rada? Mám rada informáciu. Mám rád, lebo si chlapec. Nie dievčatá. Váci dievčatá, nie ženský rod. Áno? Nemám rád. Maďarská literatúra. Maďarskú literatúru. Nemám rád maďarskú literatúru. Dobre.
Potom, čo ste robili v prestávke? Čo ste robili v prestávke? Nemali ste celý deň hodiny, mali ste aj prestávku. Čo ste robili v prestávke? Idem na dvor. Minulý čas. Išli sme na dvor. Áno, potom? Išli sme do bufetu. Boli ste v bufete? Išli sme na záchod. Raňajkovali ste, desiatovali ste, áno? Dobre. A čo budete robiť popoludní a večer? Teraz po vyučovaní. Máte už nejaký program? Čo budete robiť? Po vyučovaní. Budem študovať. Budem študovať. Čo budeš študovať? Slovenčinu. Áno. Potom? A dejepis. Dejepis. Ostatní nemajú program. Neviete, čo budete robiť? Idem fotografiť. A idem sa fotografovať, áno. Dobre, no prosím vás, teraz budete trochu pracovať písomne. Každý dostane jednu križovku. Na papieri bude križovka. Napísala som vám slová po maďarsky a vy mi ich napíšete sem po slovensky. Dobre? Môžete pracovať samostatne. Ďakujem. A keď ste napísali všetko, prečítate prvé písmená a tam si môžete prečítať niečo. Prvé písmená. Dobre? Napíšte. Poznáte slova? Nie sú ťažké? Nie. Nie? Dobre. Napíšte ich po slovensky. No, kto je hotový? Fanny už skoro. Niky tiež. Petra je hotová? Áno. Dobre. Ako si napísala prvé slovo Kitty? Dnes. Dnes. Prosím si jednu vetu týmto slovom. Ebédelni. Nie. Vetu si prosím týmto slovom. Dnes. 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 Aký deň je dnes? Dnes je streda. Dnes je streda. Ďalšie slovo? Ebédelni, obedovať. Áno. Obedujem na mesovú polievku. Nie na. Obedujem mesovú polievku. Dobre, Ákoš? Bývať. Bývať? Vetu si prosím. Aj bývam. Bývam? V Šajó-Szentpéteri. Bývam v Šajó-Szentpéteri. Ďalej? Noémi? Áno. Raňajkujem. Raňajkujem sendvič. Dobre, Fanny? Hivatalnok, úradník. Áno.
Úradník je vysoký. Úradník je vysoký. Dobre? Kenyér, chlieb. Áno. Mám rada veľmi chlieb. Mám veľmi rada chlieb. Dobre. Ďalej? Beszélni, hovoriť. Dobre hovorí po slovensky. Dobre hovorí po slovensky. Dobre? Ďalej? Útorok. Útorok idem na škole. Do školy. V útorok idem do školy. Ťava. Ťava? V televízii si videl ťavu, nie? Alebo v zoo si videl ťavu. Dobre. Piatok, piatok. Piatok? Na piatok. V piatok? Čo bude v piatok? Idem kino. Idem, alebo pôjdem do kina. V piatok pôjdem do kina. Ďalej? Munkáš, robotník. Áno. Robotník ide do mesta. Robotník ide do mesta. Autobus. No, kde stojí autobus? Kde stojí autobus? Hola, kde stojí autobus? Vedľa hotela. Autobus, opakuj ešte raz. Autobus stojí vedľa hotela. Dobre, ďalej? Jazyk. Jazyk? Aký jazyk sa učíme? Slovenský jazyk. Je veľmi Veľmi? dobrý. Veľmi dobrý. Je ťažký alebo ľahký ten slovenský jazyk? Ľahký? Teší ma, keď je to ľahký jazyk. Dobre? Villamos, električka. Električka? Električka ide na centrum. Na stanicu. Električka ide na stanicu. Posledné slovo. Muž. Muž? To slovenský muž. To je stredný rod. Ja. Mužský rod? Ten. Slovenský muž Je vysoký. je vysoký. Dobre. A čo ste tu mohli prečítať? Dobrú chuť prajem. No, to nie je náhoda, že to ste čítali, že dobrú chuť prajem, lebo na dnešnej hodine pôjdeme do reštaurácie a budeme sa zaoberať s jedlami. Ale najprv, ak sa začína deň ráno, najprv raňajkujeme a len potom obedujeme. Najprv si pozrieme raňajky. Raňajkovali ste dnes? Áno. No. Kto? Všetci? Každý raňajkoval? Áno. Tak čo si raňajkoval? Alebo raňajkovala? Čo si raňajkoval? Ákoš, čo si raňajkoval? Raňajkoval som sendvič. Raňajkoval si doma alebo tu v škole? Tu v škole. Tu v škole. Bol si v bufete? Nie. Nie. Priniesol si so sebou sendvič. Áno. Ostatní? Kto raňajkoval doma? Niekto? Všetci ste raňajkovali v škole. Dobre. A čo máte radi na raňajky? Čo raňajkujete? Čo všetko môžeme raňajkovať? Aké raňajky poznáte? Povedali ste, že raňajkujete sendvič, potom ešte? Pečivo, potom? Hriánky vo vajci. Volské oko tiež môžeme... Praženicu tiež môžeme raňajkovať. Hriánky. Chlieb. Sír. Salámu. Dobre. Čo máš najradšej na raňajky? Čo máš najradšej? To nám povie. Čo má najradšej na raňajky? Čo máte najradšej?
Mám rád, nemám rád. Alebo mám rada, nemám rada. Čo máte najradšej? Mám rada hrianky vo vajci. Mám rada hrianky vo vajci. Pečivo. Pečivo. Vôľské. Vôľské. A čo nemáš rada? Povedz nám niečo, čo nemáš rada. Chlieb. Nemáš rada chlieb? Áno. Dobre. Dobre. Aké polievky poznáte? Aké polievky? Mesová polievka, potom fazulová, hubová, guláš, paradajková, ovocná polievka tiež. Aké polievky máš rada? Alebo máš rád? Kto nám povie, aké polievky má rada? Mám rada masovú polievku, paradajkovú, potom? Toľko. A aké polievky nemáš rada? Nemám rada hubovú polievku. Hubovú polievku? Toľko. Dobre. Aké hlavné jedlá poznáte? Hlavné jedlá. Vyprážané mäso. Potom? Áno. Pečené mäso. Ešte raz. Áno. Rezance s tvarohom. Rezance s tvarohom. S makom. S makom. Plinená kapusta. Dobre. Aké hlavné jedlá máš rád alebo rada? Aké hlavné jedlá máš rád alebo rada? Mám rád ranolky. Áno, ranolky. Rezance. Rezance. S tvarohom. S tvarohom. Dobre. Aha, boli ste už v reštaurácii na Slovensku? Bol už niekto v reštaurácii na Slovensku? Áno. Áno, bol si. A čo si tam jedol, Ákoš? Čo si tam jedol? V reštaurácii na Slovensku. Brinzové. Jedol si brinzové halušky? Áno. To je typické slovenské, áno. A poznáte ešte niečo typické slovenské? Knedle, áno. Potom parené buchty, poznáte? Parené buchty. Tie sú typické slovenské. Ďakujem pekne. A teraz budete pracovať spolu. Tu máte jeden rozhovor, ale sú tu zvlášť vety, áno, musíte ich dať do správneho radu. Dobre? Rozpráva sa jeden host a jeden čašník v reštaurácii. Dobre, ostatní Fanny a Kitty vám dám. Napísala som tu príslovia porekadla po slovensky. Po maďarsky ich tiež poznáte. Pokúste sa ich napísať po maďarsky. Dobre? Čo to znamenajú? Áno, môžete sem písať kľudne. A vy napíšte jeden jedálny lístok. Dobre? Zostavte jeden jedálny lístok, nech v tom budú polievky, hlavné jedlá, prílohy, predjedlá, všetko. Dobre? Môžete pracovať.
Máte? Áno. Dobre, hneď si pozrieme. No, dobre, pozrieme si. Prečítaj prvé príslovie po slovensky. Si ty hladnému neverí. Si ty hladnému neverí. Po maďarsky, čo to bude? Jól lakott, nem hisz az éhesnek. A jól lakott, nem hisz az éhesnek. Ďalej. Kto nepracuje, nech neje. Kto nepracuje, nech neje. Aki nem dolgozik, Ne is egyék. Áno, Je veľkou lyžicou. áno. Nagy kanállal eszik. Nagy kanállal eszik. Lennem vždy k Poludniu zomnia. zvonia. Hladnému vždy k poludniu zvonia. Az éhesnek mindig délre Mindig harangoznak. delet harangod, délre harangoznak. Áno. Raňajkujem sa, na obed si pozvem priateľa a k večeri nepriateľa. Nepriateľa. Egyedül reggelizem, ebédre meghívom barátom, vacsorára az ellenségem. Áno. S jedlom, Rastie chuť. S jedlom rastie chuť. Evés közben jön meg az éhes. Áno. Ďalej. Led je najlepší kuchár. Najlepší kuchár. az éjség a legnagyobb szakács. A legjobb. Legjobb. Legjobb szakács. Sam ledni ako vlk. Éhes vagyok, mint a fa. Áno. Teraz pozrieme, ako ste pracovali vy. Aké polievky alebo predjedlá, začali ste predjedlami. Aké predjedlá ste napísali? Predjedla, párky s holicou, Párky s horčicou, potom šunka, šunka, saláma, vianky, áno, vajce, áno, praženica praženica, a volské. polské oko. Teraz nasledujú polievky, Polievky, zeleninová polievka, áno, zeleninová polievka, mesová polievka, áno, fazulová polievka, áno, ráčinová polievka, áno, bubová polievka, áno, kapusta polievka, kapustová polievka, šošovicová polievka. áno. Aké hlavné jedlá ste napísali? Hlavné jedlá, pečené kúča, Áno, guláš, guláš, brinzové halušky, brinzové halušky, vyprážaný syr sír, vyprážaný sír, s tatárskou amáčkou, omáčkou, áno, špagety, áno, vyprážaný karfiol, risotto, dobre, dobre. Prílohy, Aké prílohy ste napísali? ryža, Ryža, pečené zemiaky, pečené zemiaky, hranolky, knedle zelenina. a zelenina a rôzne šaláty. Samozrejme, môžu byť prílohy. Potom nasledujú dezerty, zmrzlina, zmrzlina, zmrzlinový pohár, zmrzlinový pohár, puding, puding, dobošový reži, áno, parížka torta. torta, rôzne torty. Dobre, teraz pozrieme váš rozhovor. To bude čašník a to bude host. Host? No, tak začni. Dobrý večer, čo si prajete? Zeleninovú polievku, pečené kurče a rýžovú a červené víno. A ešte zmrzlinový pohár a kávu s mliekom. A vy? Prosím si cesnakovú polievku, režeň, Rezeň, s
so zemiakovým šalátom a biele víno a minerálku s ľadom. A ja si dám kuraciu polievku, pečené mäso Meso? s kapustou a knedlou. A na pitie? Veľké tmavé pivo. Dobre. A teraz by sme vypočuli tento rozhovor na magnetofóne. A medzi tým máte... Dobrý večer. Čo si prajete? Zeleninovú polievku, pečené kurča s ryžou a červené víno. A ešte zmrzlinový pohár a kávu s mliekom. A vy? Prosím si ceslenkovú polievku, rezeň so zemiakovým šalátom a biele víno a minerálku s ľadom. A ja si dám kuraciu polievku, pečené mäso s kapustou a knedľou. A na pitie? Veľké tmavé pivo. Musíme ešte raz vypočuť, alebo rozumeli ste všetko? Máme ešte raz? Áno? Dobre, tak ešte raz. Áno. Dobrý večer. Čo si prajete? Zeleninovú polievku, pečené kurča s ryžou a červené víno. A ešte zmrzlinový pohár a kávu s mliekom. A vy? Prosím si ceslenkovú polievku, rezeň so zemiakovým šalátom a biele víno a minerálku s ľadom. A ja si dám kuraciu polievku, pečené mäso s kapustou a knedľou. A na pitie? Veľké tmavé pivo. Dobre, ďakujem. Tu máte úlohu. Odpovedajte na otázky. Čo si dá Zuzanna? Zuzanna si dá a musíte doplniť vetu. Čo si dá Zuzanna? Akú polievku? Aké hlavné jedlo? Cesnakovú polievku. Napíšte. Rezeň so zemiakovým šalátom. Teda čo bude jesť Zuzana? Čo bude jesť? Akú polievku? Cesnakovú polievku. Potom čo bude jesť? Aké hlavné? Rezeň so zemiakmi a so šalátom. A čo bude piť? Víno a minerálku. Aké víno? Červené alebo biele? Červené. Zuzanna? Biele. Biele. Bude piť biele víno a ešte čo bude piť? Minerálku s ľadom. Minerálku s ľadom. Dobre. Čo bude jesť Robert? Čo si dá Robert? Robert si dá, celú vetu si prosím. Robert si dá kuraciu polievku, pečené mäso, knedle, alebo s knedlou, áno. Dobre. A čo bude piť Robert? Čo bude piť Robert? Bude piť tmavé pivo. Jedno veľké tmavé pivo. A čo bude jesť Johanna? A čo bude piť? Zeleninovú polievku. Celú vetu si prosím. Johanna Si dá. bude, Ja. tehát fog enni, Johanna bude Zeleninovú. jesť zeleninovú polievku, A pečený pečené kurča, ryžou áno, a červené víno. A piť. bude piť červené víno a ešte, čo si prosím? Bude ešte niečo jesť a piť. Zmrzlinový pohár a potom vypije kávu s mliekom. A tu máte tvrdenia. Pravda alebo nepravda? Robert chce jesť polievku. Áno, chce jesť polievku? Áno, to je pravda. Robert je vegetarián? Nie. Prečo? Prečo?
Lebo čo bude jesť? Čo bude obedovať? Pečené meso. A vegetáriáni nejedia pečené meso. Zuzana si dá rezeň so zemiakovým šalátom. Pravda. Pravda? Áno, pravda. Johanna si dá veľké pivo. Nie. Kto bude piť pivo? Robert bude piť pivo. Áno, nie Johanna. Zuzana si dá grécky šalát. Nie, o tom sme nečítali. Robert nepije alkohol. To nie je pravda, lebo bude piť pivo. Dobre. Mali ste chyby? Alebo správne ste doplnili? Áno? Dobre. Ďakujem pekne. A teraz máte na papieri, na ktorom ste mali križovku, obráťte si, na druhej strane máte vety po maďarsky. Pokúste sa ich preložiť, ako ich povieme po slovensky. Prečítaj prvú vetu, Niki. Nemusíte písať len ústne. Dobre? Nepíšte. Dnes som raňajkujem, to je prítomný čas. Minulý čas. Dnes som raňajkovala výršlit párky. Dnes som raňajkovala párky. Ďalej? Nagyon szeretem a rántottát. Mám veľmi rada. Rántotto. Ako bude rántotto? Praženicu. Mám veľmi rada praženicu. Ďalej? Azért nem szereti a tükörtojást. Môj starší, to je baťa. Mladší brat nemá rád volské oko. Ďalej? Anya reggelire pirítóst készít. Matka na raňajky pripravuje hriánky. Ďalej? Nem szeretem a főtt tojást, nemám rada volské oko. Vagy nem? Tükörtojás, volské oko. Főtt tojás. Főzni. Variť. Aké vajce? Varené vajce. Áno. Szalámit és sajtot reggeliztünk, raňajkovali sme szalámu a szír. Áno. Ďalej? Minden reggel iszom tejet vagy teát, každé ráno pijem mlieko alebo čaj. Vasárnap általában húslevest ebédelünk, v nedeľu obyčajne obedujeme mesovú polievku. Áno. Anya borsólevest főz, matka varí. Ako bude borsóleves? Ráškovú polievku. Dobre? Ďalej? Nem szeretem a gombolevest. Nemám rád hubovú polievku. Nemám rád hubovú polievku. Dobre? Az iskolai ebédlőben karfiolleves és rántott hús lesz az ebéd. V školskej jedálni bude karfioleves, karfiolová polievka a rántott hús, vyprážané meso na obed. Áno. Az ebédlőben nagyon finom gyümölcslevest ettünk, vögyedálni, Sme jedli, ettünk. Velmi
hutná ovoci polievku. Ovocná polievka, akuzatív, veľmi hutnú ovocnú polievku. Dobre? Ďalej? Nem szeretem a többfőzeléket. Áno. Nemám rada tekvicový príval. Dobre. Nemám rada tekvicový. A töltött káposzta nagyon finom volt, plönená kapusta bola veľmi hutná. Áno, plnená kapusta bola veľmi hutná. Prosím vás, domáca úloha bude, napíšte tieto vety po slovensky. Dobre? Napíšte vety po slovensky. A teraz by som bola zvedavá, prosila by som jedného čašníka alebo jednu čašničku a jedného hostia. Kto bude pracovať ako čašník alebo čašnička v reštaurácii a kto bude hosť? Kto bude čašník a kto bude hosť? Čašník. Ty budeš čašník a hosť? Budeš hosťom? Dobre. Tak, objednaj si niečo. Dobrý deň, prosím, prejete si. Môžete mi priniesť jedálny lístok, objednám si obed. Samozrejme, budete niečo piť. Áno, prosím si jednu minerálku. Vybrali ste si. Prineste mi, prosím vás, slepačiu polievku a bravčový búčik a šalát. Už ja nesiem, dobrú chuť prajem. Ďakujem. Ako vám chutilo, budete si ešte niečo prosiť? Budete si ešte niečo prosiť? Ďakujem, nie, prosím si účet zaplatím. No, tak, to by bol váš rozhovor v reštaurácii. Teda, domáca úloha bude napísať slova po slovensky a preopakovať si slova, ktoré sme napísali alebo vypísali už do slovníku o raňajkách, obedoch, polievky, hlavné jedlá. Dobre? Tak, veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Pekne ste pracovali. Pochválim vás. Teraz môžete ísť, lebo nemáte už hodinu, áno? Nemáte. Dobre, tak dovidenia. Az óra elején napirenddel kapcsolatos kérdéseket tettem fel a tanulóknak, mivel ez volt az előző témánk, ilyen ismétlő jelleggel, meg hogy belerázódjanak a szlovák nyelvbe. Utána tértünk rá a tulajdonképpeni mai órának az anyagára, ami az étkezéssel, ételekkel volt kapcsolatos. Ezen belül rejtvényt fejtettek meg, párbeszédet kellett összeállítaniuk, ami az étteremben játszódott a vendég és pincér között, illetve közmondásokat próbáltak meg lefordítani magyarra, olyan szlovák közmondásokat, amik ők szlovákul még nem, de magyarul már biztos, hogy sokat hallottak. És végül is a célja ennek az órának az volt, hogy a gyakorlatban, tehát ha kimennek mondjuk Szlovákiába, bemennek egy étterembe, akkor tudjanak maguknak ételt rendelni, hogyha megkapják az étlapot, akkor tudjanak választani róla. Tehát ilyen alapvető ételek neveit ugye tanulják meg. Valamennyien kíváncsiak voltunk arra a korosztályra, amelyen túlhaladja az általános iskolai, amelyeket túlhaladja az általános iskolai évek, mert hogy ugye mi a 14 éveseknél a szlovák nyelv oktatását, a szlovák nyelv fejlesztését ugye valahol bízunk benne, hogy nem hagyjuk abba, de valahol ugye a pedagógiai programból kifolyólag ugye valahol mégiscsak egy szakaszt fejezünk be, és nagyon kíváncsiak voltunk, hogy második évet
tanuló, középiskolás tanulók hogy tudnak mégis szlovák nyelvet tanulni. Egy kicsit más a helyzet, hiszen ők újra tanulták középiskolában. Mégis látjuk azt, hogy ez a korosztály, tehát úgy mondom, hogy érettebbek, tehát nyilván itt 1,5 év után azért nagyobb előrehaladás volt látható az órán, mint amit mi ugye az alsó tagozat után és felső tagozat után megpróbálunk elérni a tanítványainkkal, de mindenképpen örömteli, hogy van lehetőség tanítványainknak középiskolában is folytatni a szlovák nyelvet, és hogy még van igény szlovák nyelvre, hiszen Borsod-Zemplén megye fekvésénél fogva is predesztinált, hogy ezt a nyelvet használja. Maga az óra felállítása, illetve a módszereket, amelyet a tanárnő használt, én úgy gondolom, hogy nagyon szemléltetőek voltak, tehát élvezetes volt, és nagyon sokat lehet vinni haza, hiszen az önálló munkától kezdve az írásbeli munka, a differenciált munka mintáját megtaláltuk, valamint egy olyan témát dolgoztak fel, az étkezést, az étteremben való viselkedést, amelynek egyrészt van átfedése ugye a kulturált magatartással, illetve egy olyan életszerű témáról van szó, amelyet fognak használni a továbbiakban a tanulók, ezért örülök a téma életszerűségének és a feldolgozási formának. Én nagyon örülök annak, hogy iskolánkba került megrendezésre ez a bemutató óra. Az iskolánkban 6. éve folyik szlovák nyelvoktatás, és ilyenre még nem volt példa. Tehát ez önmagában példaértékű volt, és nagyon-nagyon örültem annak, hogy a gyerekek megmutathatták azt, hogy milyen munka folyik az iskolánkban, és milyen szintre jutnak el 1 év és 2 hónap alatt. Tehát ennek nagyon örültem, hogy az iskolánkban volt a bemutató óra, továbbá annak is nagyon örültem, hogy találkozhattunk a kollégákkal, szlovák kollégákkal más területről, más városból, kicserélhettük tapasztalatainkat, véleményeinket, elmondhattuk egymásnak, és egy nagyon jót beszélgettünk, hogy milyen a munkakapcsolatom a kolléganőmmel. Egyértelműen azt tudom mondani, hogy nagyon jó a munkakapcsolatunk. Miután 2-en vagyunk az iskolában, akik szlovák nyelvet oktatunk, azt is mondhatom, hogy egymásra vagyunk utalva. A szlovák nyelvkönyvek, tankönyvek problémáját azt már kifejtettük a bemutató óra utáni fórumunkon, és tehát mi nagyon sok plusz munkát végzünk kolléganőmmel együtt, és kisegítjük egymást. Nagyon tetszett a kolléganőmnek a bemutató órája. Ideális volt maga a csoport kiválasztása is, ahol 6 gyerek van a csoportban, és itt valóban minden gyerek meg tudta azt mutatni, hogy hogyan beszél szlovákul, milyen a kiejtése, mennyire van tisztában a kifejezésekkel, a szavakkal, milyen a lexikális tudása. Én összességében magát az órát nagyon pozitívan értékelem. A kolléganőm nagyon-nagyon sok munkát és energiát fektetett ebbe bele. Ez látszott magán az órán, a menetén és a módszeren és a felsorakoztatott munkafeladatokon is. Tehát a kolléganő nagyon-nagyon sokat dolgozott ezzel, de megértem, mert egy nagyon jól sikerült órát láthattunk. A gyerekek élvezték az órát, és én úgy gondolom, hogy mi felnőttek, akik figyelemmel kísértük magát az órát, mi is nagyon élveztük az órát, és együtt éltünk a gyerekekkel, és élveztük azt, ahogyan megnyilvánultak szlovák nyelven. Nem először járok a megyében és ezen a rendezvényen, már többször megfordultam, Hollóházán is jártunk egy ilyen órán, amire így visszaemlékszem, és mindig nagy örömmel jövök, hisz nagyon fontos nekem az, hogy kapcsolatba kerüljek a gyakorló pedagógusokkal. Arra nem mernék vállalkozni, hogy módszertani szempontból véleményt mondjak az óráról, amit láttam. Ennél nálam szakavatottabbak megtették ezt, nem is vagyok gyakorló pedagógus. Mégis úgy gondolom, hogy számomra nagyon jó volt látni azt, hogy egy idegen nyelvi környezetben is van esély arra, hogy a mi szlovák nyelvünket elsajátíthassák a gyerekek.
Tudva tudom persze, hogy ebben a megyében ez egy fontos dolog, hisz Szlovákia itt van a szomszédban, és a kulturális-gazdasági kapcsolatok révén ezek a tanulók bármit tanulnak, úgy tudom, hogy informatika szakos tanulók voltak. Minden idegen nyelv fontos lehet, de ha megengedik nekem, én mégis azt szeretném hangsúlyozni, hogy a világnyelveken túl nagyon fontos, hogy olyan kis nyelveket is ismerjenek azok a szakemberek, akik kapcsolatba kerülnek a környező országokkal, tehát az ő nyelvüket is ismerjék, hiszen én személy szerint úgy gondolom, hogy sokkal jobb lehetőségeik vannak az elhelyezkedésre, munkára, boldogulásra, egyrészről, másrészről pedig a gyakorlati nyelv használata szempontjából is nem elhanyagolható azt, hogy az a nyelvi közeg az itt van a szomszédban, hisz nem csak dolgozni, hanem szórakozni, kirándulni, étterembe is eljárhatnak ide a szomszédba. Borsod-Abaúj-Zemplén megyében a szlovák nyelvet oktató kollégákkal tanévente legalább egyszer találkozunk, egy úgynevezett szakmai módszertani fórum keretén belül, és ezt egybekötjük úgynevezett eszmecserével, tapasztalatcserével, sőt, bemutató órával is. A bemutató órák már hagyománnyá váltak megyénkben, hiszen Hollóházán a kis harmadikosok tettek tanúbizonyságot arról, mit tudnak környezetükről, mit ismernek a környezetük építészetéből, mi övezi őket. Sátoraljaújhelyen pedig a két tanítási szlovák nyelvű nemzetiségi iskolában láttunk egy 7. osztályos órát népismeret tantárgy körében. Most pedig ez a bemutató óra, amit láttunk, ez gimnáziumi tanulók bemutató órája volt. Ez azt jelentette, hogy a fokozatosság elvét szerettük volna bemutatni, mert ezek a diákok második tanéve tanulják a szlovák nyelvet, tehát most másfél éve körülbelül. A diákok itt gimnazisták, tehát középiskolások. Így az általános iskolai és a középiskolai nyelvoktatás is terítékre került. Az órát a tanárnő Mátrai Zsuzsanna a 4 alapkészség figyelembevételével tervezte meg. A 45 percet arányosan osztotta fel, mert a tanulók foglalkoztatottsága a különböző munkaformákkal nem vált egysíkúvá, nem vált így monotonná. Az írásbeli rész, a szóbeli rész, a hallás utáni értés és a beszéd, tehát a készségek segítették a képességek fejlesztését, mivel a különböző munkaformák váltakoztak, tehát váltották egymást. Feladatarányos volt az egyéni, a pár, partner és kórus munka is. A bevezető szakasz, a keresztrejtvény megfejtése, a napszakoknak megfelelő étkezési formák odahaza, és a vendéglőben a szavak, a mondatalkotás és fordítás, az igeragozás és a hamis vagy igaz állítások, a mono és dialógusokba foglalt mondandók kötötték csokorba a gasztronómia tematikáját. A két ország, Magyarország és Szlovákia ízvilága, étlapja, receptúrája, a magyar és szlovák nyelven azonos mondandójú, tartalmú szólások és közmondások az evés és étkezés témakörét domborították ki. Mindez, amit itt felsoroltam, hozzájárultak az interkulturalitáshoz. Ez nagyon fontos.
az oktatási és nevelési folyamatban, hogy az interkulturalitás nyomatékot és főszerepet kapjon. A tanárnő ügyelt arra, hogy korrekt módon javítsa a grammatikai hibákat, és nem fukarkodott a dicséretekkel sem. Kis létszámú csoport lévén mind a 6 diák szóhoz jutott, ami óriási előny a nyelvoktatásban természetesen. A tanárnő érdeme az is, hogy az órát monolingválisan, szlovák nyelven vezette. Mivel az Andrássy Gyula középiskola partnerkapcsolatokat ápol Szlovákiával is, a két város, Prešov és Košice, azaz Sáros-Eperjes és Kassa hasonló típusú iskoláival, ezért az iskola szlovák nyelvet tanuló diákjai különösen motiváltak, hogy elsajátítsák a nyelvet, legyenek képesek kommunikálni és helytállni az élet adta helyzetekben is. Úgy vélem, hogy az iskola falain kívül feltalálni magukat egy igazi kihívást jelentő helyzetben nem kis feladat, és azt is jelenti, hogy valódi sikerélményben lesz részük. Thank you.